Tokaj-Hegyai album 1867-ben lett kiadva. A legfontosabb könyve Tokaj-Hegyaljának, talán Magyarország ugyancsak egyik legfontosabb könyve, méretéből adódóan az egyik legnagyobb tájleíró mű. Dr. Szabó József szerkesztésében, Keleti Gusztávnak a litográfiáival lett kiadva, ami még fontos megemlíteni, hogy az egyetlen eddig 4 nyelven megjelent mű, amely Tokajjal foglalkozik. A mai napig nem jelent meg ilyen soknyelvű kiadvány. A mű a borvidék geográfiájával foglalkozik, nagyon fontos, hogy termélyi klasszifikációkat mutat be, a borkészítésnek a fő mozzanatait és lényegében az akkori tudás szerinti titkait vázolja föl, és hát meg kell említeni hozzá, hogy mellékletében szerepel dr. Szabó Józsefnek egy olyan geológiai térképe, ami azóta is párját ritkító Tokaj-Hegyajával kapcsolatosan. Az alapítvány úgy gondolta, hogy mindenféleképpen meg kell emlékezni erről a könyvről. A mi életünkben egyszer éljük meg ezt a 150 évet, és szerintem a kortársi környezet, az elődök munkásságát tisztelve ünnepélyességet kell állítani. Úgy döntöttünk az alapítvány keretein belül, és talán ez volt a legnagyobb vállalása ennek a 10 évnek, legalábbis gazdasági értelemben, hogy azzal a maximalizmussal, amivel egyébként is az életünket és a gazdaságunkat működtetjük, ezt a könyvet fakszimile másolatban adjuk ki, ami azt jelenti, hogy teljesen azonos az eredetivel. Amellett, hogy a Tokaj-Hegyai album fakszimile kiadását bemutattuk 2017 novemberében a Tokaji Világörökségi Bormúzeumban, a múzeumnak egy helységét átalakítottuk és kvázi berendeztük a Tokaj-Hegyai album emlékére, annak történetét, illetve korábbi reprint nyomatait is bemutatva, és óriási nagy büszkeségünk az, hogy sikerült a Miskolci Herman Ottó Múzeum könyvtárából a tokaji borvidékre visszahozni egy eredeti példányt, amely mindenki számára megtekinthető, és annak is nagyon örülünk, hogy többszöri hathatós közbenjárásunkra sikerül még mindig itt tartani ezt az eredeti Tokaj-Hegyai albumot a Tokaji Világörökségi Bormúzeumban, ami rendkívül fontosságú, hiszen az egyedüli a borvidéken ez a hely, ahol egy eredeti példányt mindenki meg tud tekinteni. Hozzá kell tenni, hogy ez a könyv ez olyan szintű ritkaság, hogy a borvidéken se tudunk többről az eredeti kiadásából 3 darabnál, plusz ez az 1 darab, ami kölcsön van a Miskolci Múzeumtól, illetve hát a különlegességére és a szenzáció környezetére legjobb példa az, amikor feltűnik egy-egy darab valamilyen könyvtárak mélyéről, és az aukciónak a környezetébe kerül, ha nem ütik le azonnal és licitálható, akkor általában egy ilyen 1,2 millió forintról indul egy ilyen könyvnek az induló ára, ami általában 1,5 millió forintig szokott elmenni. De már nagyon ritka, amikor felbukkannak ezeken az árveréseken, mert már sokkal hamarabb gazdát találnak.